házasságtörésen ért asszonyt hoztak, és amikor a középre állították, így szóltak hozzá. Mester, ezt az asszonyt házasságtörésen kapták, tetten érték. Már most Mózes a törvényben megparancsolta nekünk, hogy az ilyet meg kell kövezni. Te mit mondasz? Ezt mondták, próbára tevén őt, hogy legyen majd, amivel vádolhassák. Jézus azonban lehajolt, és ujjával a földre kezdett írni, mintha nem is hallotta volna őket. Amikor azok nem szűntek meg őt faggatni, felegyenesedett, és így szólt hozzájuk. Az, aki közületek bűntelen, legyen az első, aki követ dob rá. És megint lehajolt, és tovább írt a földre. Azok pedig, akik ezt hallották, mivel lelkiismeretük vádolta őket, kimentek egymás után, kezdve a legöregebben egészen az utolsóig. És Jézus magára maradt. Az asszony pedig ott állt előtte. Amikor Jézus felegyenesedett, és az asszonyon kívül senkit sem látott, így szólt hozzá. Asszony, hol vannak a vádlóid? Hát senki sem ítél el téged? Az asszony így felelt. Senki sem, Uram. És Jézus így szólt hozzá. Én sem ítélek el téged. Menj, és többé ne vétkezzél. Az Úr evangéliuma. Krisztus. Mint minden időben, a korai kereszténységben is nyilvánvalóan voltak problémák, hisz az ember az mindig egy problémás lény, bármennyire is tökéletesnek lett megalkotva. És már ugye a Szentírásból, az apostoli levelekből is kitűnik, hogy bizony fel kellett hívni a figyelmüket olykor a kedves testvéreknek, hogy hogyan is kell viselkedni ahhoz, hogy Krisztus követeiként létezhessenek a világban, és valóban teljesíthessék küldetésüket, ami voltak éppen arról szólt, hogy Jézust, a Krisztust az Atya küldte, és nem magától jött. Ugye Jézus az utolsó vacsáron a szeretet parancsát adja, mint végrendeletet, hiszen készül a halálra, a testi halálra természetesen, mert másik nincs. És azt mondja, hogy úgy szeressétek egymást, ahogyan én szerettelek titeket, és arról ismeri meg a világ mindenki, hogy tanítványaim vagytok, hogy szeretettel vagytok egymás iránt. És így elhiggye a világ, hogy te küldtél engem, Atyám. Úgyhogy nem tanúskodunk mi kisebb dologról az életünkkel, mint arról, hogy Jézus az, akinek mondja magát, és jó odafigyelni arra, amit mond. Szent Péter apostol első általános leveléből ezért is hallottuk ezt a részt, hogy kapjunk egy kis tanítást arról, hogy hogyan törekedjünk élni és viselkedni egymás között, és bármilyen irányban, közösségen belül és kívül. Érdemes majd esetleg otthon ismét átolvasni, mert azért a szavak, a mondatok könnyen elsiklanak a fülünk mellett, már pedig ezek fontos tanítások. Viszont itt van az evangélium, és ez is egy csodálatos tanúsága Jézusnak arról, hogy ki is voltak éppen Isten. Ki is az Atya valójában, akitől ő jött, és akiről ő tanúskodik. Mi emberek elég sűrűn szeretünk ítélkezni, ítéletet mondani, pellengére állítani, megbélyegezni, kitaszítani, likvidálni. Aki vagy ami nem tetszik, azt szeretnénk kiírtani az életünkből. Hát itt is ez történik. Ezek a farizeusok
Jézushoz visznek egy asszonyt, egy házasság törésen ért asszonyt, egy tetten ért asszonyt, tehát még csak azt sem mondhatták, hogy bizonytalan, hogy megtörtént-e vagy sem, mert ott voltak, látták, egyértelmű volt, rátörték az ajtót, ott történt a dolog, nincs mese. Na most erről mit mond Mózes? Meg kell halnia, mert bűnt követett el, főbejáró bűnt. Hogy miért főbejáró bűn, az más kérdés, nyilván ezt is lehet sokat feszegetni, meg fejtegetni, de most nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy ezt az asszonyt, akit a farizeusok szerint Mózes törvénye alapján ki kéne írtani, meg kéne ölni, meg kéne kövezni a korszokása szerint, nem rögtön ezt teszik, hanem oda viszik Jézushoz. És itt számomra ez a siklós, ez a simulékony, ez a gusztustalan álnok megnyilvánulás, amit előttünk zajlik, le is írja, hogy azért viszik őt oda, mert tudják, hogy milyen Jézus. Tudják, hogy milyen lelkülettel bír. Tudják, hogy ő nem ítél el. De Mózes azt mondja, hogy el kell ítélni. Aha. Na ezt az embert akkor most meghallgatjuk, hogy mit is mond erre. Mert ha azt mondja, hogy igen, ítéljétek el, hát ha azt mondja Mózes, ezt kell csinálni, akkor önmagát köpi szembe. Akkor hiteltelenné válik. Legalábbis számunkra. És nem kell akkor odafigyelni rá. Ha meg azt mondja, hogy nem, bocsássatok meg neki, engedjétek el, ő is csak ember. Hát akkor a törvény ellen beszél, akkor megint csak hiteltelen, akkor ez nem rabbi, sőt, végre lehet vádolni. Tönkre lehet tenni. És akkor a tervük régbe jut. Jézus, aki bántja a csőrüket, úgymond, jogosan lehet majd vádolni, és jogosan lehet őt majd félreállítani. De az isteni bölcsesség azért mégiscsak jelen van. Mi történik? Jézus nem mond semmit. Egyszerűen csak lehajol. Írni kezd a földre. Más fordítás szerint a porba. Ez még szebb, mert a por az jön egy szellő, elfújja az egészet. Nincs. Volt, nincs. De nyilván a Szentírás nem írja, nem részletezi, hogy Jézus mit írhat a földre, a föld porába. De a történtek valami módon engednek következtetni. Sejtethetnek valamit. És a teológusok ugye azt mondják, hogy valószínűleg Jézus bizonyos bűnöket kezdett el az ujjával a porba karcolászni. És amikor ezek a nyilvánvalóan kíváncsi farizeusok, hogy most akkor mit fog reagálni a mester? Mit fog mondani Jézus erre? Elítéljük vagy ne? Megöljük ezt az asszonyt vagy ne? Vajon melyiket ragadhatjuk meg, melyik válaszán? De nem kapnak választ. És döbbenet van. És egyre csigázódnak belőle, hogy most mi lesz? Most akkor a tervünk kudarcba fullad? Mégsem tudjuk őt vádolni? A vallásos ember. A hit nélküli vallásos ember. Aki megmarad a matériánál, leragad a földi világ porába. És Jézus ugyanebbe a porba kezd írni. Nem vádol, szavakat ír. De ezek az emberek nyilván kíváncsian oda oldalogtak, és megnézték, hogy mi a csodát írkál oda. Nem hallotta, hogy mit kérdeztük, és elkezd írkálni a por, de mit? Lopás, hazugság, sípkasztás, képmutatás, enyelgés, és még ki tudja, mi minden volt ott. És mindegyik magára ismert valamelyik szóban. És szépen eloldalognak.
De csak miután Jézus föláll, és valamit mégiscsak szól. Hiszen csak nem hagyták őt békén, nyaggatták. Te mester, ugyan mondjad már meg, hogy mégis mi legyen itt ez az asszony. Csináljuk vele. Jó, rendben van. Az dobja az első követ, aki közületek bűn nélkül való. És ettől kezdve kicsit fölcseréltem ugyan a sorrendet, de mindenki érti, hogy miről van szó. És ettől kezdve oldalognak el ezek a farizeusok, a vallásosok, akik leragadnak a formánál, leragadnak a lényegtelennél, bár a forma is lehet lényeges, ha meg van töltve tartalom. Végül Jézus magára marad. Az asszony pedig ott áll előtte, a vádlott, a megbélyegzett. Asszony, hol vannak, akik vádoltak téged? Hát senki sem ítél el. Szinte költői a kérdés. És a feleletre nem. Senki sem ítél el, Uram. Tudod mit? Én sem ítélek el. Menj, és többé ne vétkezz. Ez Isten. A vallásos ember dobja a követ. A Krisztus követő elenged. Mert azt teszi, amit a mestere tesz. Azt mondja, amit a mestere mond. Azt éli, amit a mestere él. És számunkra, mint Krisztus követőknek, ez a fajta megbocsátás, a mentségkeresés az egyik legnagyobb feladatunk egymás számára, egymás felé. És voltaképpen ez a szeretetnek ez egyik alapvető ismérve. Szeretek, tehát megbocsátok. Szeretek, tehát mentséget keresek. Szeretek, tehát elengedek. Tegyünk is hasonlóképpen. Amen.